hanem tudod, ilyen félba. Aha. Például Veszprémben is vannak az állatkertek, és régebben úgy voltak, szerintem nem változtattak ezen, hogy kim voltak ott a látogatók között. A pávák. Aha. És nagyon gyakran ki is mentek már, mint az állatkert területéről. Azt hiszem, mint a lakótelepben a kommandóztak. Egy darabig járkáltak tudod összeszedni, mert a lakosság bejelentette, hogy itt a páva, az állatkert kiment, benyújtottak. Az idő múlva nem foglalkoztak vele, mást úgy is visszament.